Na sziasztok! A mai videóban megmutatom nektek, hogy mennyit kerestem eddig a Minikotróról készült videókkal. Minden a YouTube stúdióban történik. Itt lehet feltölteni, meg itt lehet nyomon követni az eseményeket. Ha már videót készítek, akkor nem csak egy számot mutatok nektek, hanem megmutatom azt is, hogy hogy működik ez az egész. Hogy lehet elérni egyáltalán azt, hogy monetizált, tehát hogy fizessenek a videókban szereplő hirdetésekkel. Sok videót láttam már, főleg külföldieket, és mindenhol ki vannak satírozva a számok, meg mellébeszélés van. Én megmutatom konkrétan, mert szerintem nincsen benne semmi olyan, amit ne lehetne megmutatni. Konkrét számokat fogtok látni. Tehát ahhoz, hogy fizessen neked a YouTube, ahhoz el kell érned 1000 feliratkozót és 4000 megtekintett órát. Ebből az 1000 feliratkozót nehezebb elérni, mint kiderült. Mutatom is nektek, hogy ez hogy alakult nálam. Na, ezen a képernyőn látod a nézési időt, és hogyha ezt kiexportálom, akkor azt fogjuk látni, hogy ugye első 28-án töltöttem föl az első videómat, és gyakorlatilag második hó 19-én már megvolt a 4000 óra össznézési idő, tehát majdnem 2 hét alatt. És ugyanez a feliratkozóknál, viszont úgy alakult, hogy ugye 1000 feliratkozóig kellett eljutni. Második hó 19-én már megvolt a 4000 óra, és negyedik hó 1-én lett meg az 1000 feliratkozó. Itt látod, hogy összesen 1000. Tehát pár nappal több mint 2 hónap alatt lett meg a feliratkozói szám. Ahhoz, hogy monetizált legyek, tehát negyedik hó 1-től fizetős a csatornám. Oké, most nézzük meg, hogy mi kell ahhoz, hogy egy videó jó legyen, vagy jól menjen, inkább így fogalmaznék. Ez a legutolsó videó, amire most kattintani fogok. Ugye ezen van 60 000 megtekintés 14 nap alatt. 4 dolog, ami nagyon fontos a YouTube-nak. Az egyik az úgynevezett CTR. Ez az átkattintási arány, tehát amikor feldobja neked a YouTube kezdő oldal tallózásba a videónak a borítóképét, akkor hány százalék kattint rá. Ez most látod, hogy ennél a videónál ilyen 5%, 5,5 ilyesmi körül alakul, most majd a végén egy kicsit esik. Ez nem a legjobb szám, ez az 5%, lehet csinálni 7-8%-okat is. Itt nem lehet ezek szerint olyan jó a borítókép, ugye ez csak azon múlik, hogy a borítóképed mennyire figyelemfelkeltő. Ezt figyeli YouTube, egyébként 5% fölött én azt vettem észre, hogy 4,5-5%-nál még berakja a tallózásba, és mutatja az embereknek. A másik fontos mérőszám az az átlagos megtekintési időtartam. Ugye ezt láthatod, hogy egy átlag 3 perc 36-ig nézi a 10 perc 28-as videót, ez 34,5%. Ez se kimagasló, de ilyen 30-35% környékén tallózza, tehát hogy ez még az elmegy kategória. És ami még nagyon fontos neki, az az első 30 másodperc és az első 60 másodperc, hogy hányan maradnak bent a videóba. Ugye ezen a grafikonon azt látod, hogy amikor elindítják a videót, akkor 30 másodpercnél már gyakorlatilag 41% kilépett, hát ő nem azt kattintotta, amit gondolt. Ezt nagyon figyeli a YouTube, és akkor negyedik meg a közösségi reakciók, tehát ezért nagyon fontos, hogy lájkoljatok, vagy írjatok egy kommentet a videó alá, mert ez rohadt sok múlik rajta, hogy hány embernek mutatja meg a YouTube a videómat a főoldalon. Itt láthatjátok, hogy ezt a videót 14 nap alatt 800 000 embernek rakta be a főoldalra, és abból ugye kattintott 60 400 ember.
Jó, most nem fog végigmenni az összes elemzési felületen, meg a részleteken, mert ez annyira szerintem nem izgalmas, bár ha szeretnétek, akkor nagyon szívesen csinálok egy teljesen részletes videót is, úgyhogy írjatok, ha kell részletes. De ami nektek most lényeg ebben, hogy 60 000 megtekintésre egyelőre 103 dollárnál tartok. 2 nappal le van maradva a dollár mindig a megtekintésekhez képest, vagy a bevétel a megtekintésekhez képest, tehát mondjuk 115 dollárnál tartok a valóságban. De ez a szám, ez egy kicsikét rajtam is, meg rajtatok is múlik, hogy ez mennyi, ez lehetne 200 is. Megmutatok egy jobb videót is ilyen szempontból, de mutatom, hogy mi a lényege ennek. Azt mondja, rámegyek bevételszerzés ennél a videónál. Így tudom megadni azt, hogy hova kerüljön hirdetéshely. Ugye látjátok, hogy van az elején, van a közepén, illetve beraktam egy harmadikat, de ugye ez piros, ezt már nem tudja, mert nem elég hosszú a videó neki, tehát igazából az elején meg a közepén van neki egy hirdetéshely. Minél hosszabb a videó, annál több hirdetéshelyet lehet berakni, és nyilván annál több lesz a bevételed. Automatikusan is generálhatja a YouTube, de akkor az szarrá rakja hirdetésekkel, és akkor annyira már nem élvezhető ez nektek. Úgyhogy meg kell találni azt az arányt, amikor még egy-két hirdetést megnézve élvezhető marad a videó, mert különben nyilván kiléptek, és nem fogjátok végignézni, akkor meg semmit nem ér az egész. Úgyhogy ebben a videóban igazából az elején van, de az elején mindig van, meg a közepén van egy hirdetés. Mutatok nektek olyan videót, ami viszont megtekintés arányában sokkal jobban fest. Ez pedig mondjuk ez a videó. Azt mondja, mutatom, ezen van 40 000 megtekintés, és gyakorlatilag a 40 000 megtekintésre van majdnem ugyanannyi bevételem, 100 dollár környékén. Ugye itt is meg lehet nézni ezt. Nagyon érdekes, hogy egyébként itt is csak 2 aktív hirdetés van, de itt úgy látszik, hogy jobban végignéztétek, vagy másfajta hirdetések voltak bent, vagy abban az időszakban, amikor ez a videó ment, akkor nagyobb számokat fizettek a hirdetők az adott hirdetésért, és akkor egészen más jut belőle neked is. Oké, amit még érdemes tudni, szerintem ez nagyon fontos, hogy nem konstans a YouTube-os teljesítmény, tehát, hogy látjátok itt a megtekintéseknél, ez sorban van, van egy 60 000-es, van egy 40 000-es, közte egy 5 000-es, aztán itt megint 1000-esek, 5 000-esek, 7 000-esek, megint 60 000, tehát, hogy nem feltétlenül a videó minőségétől függ az, hogy mi lesz a nézés, meg a matek, hanem az aktuális helyzettől, hányan töltöttek föl videót abból, melyik a jobb. Hát, például rámegyek erre az 5500-as videóra, ami szerintem egy bazi jó sikerült videó. Látjátok, hogy 6,3 az átkattintási arány, tehát sokkal jobb, mint a 60 000-es videónál, illetve a megtekintési időtartam is 350, ami 36%, ez is jobb az előző videónál, sőt a grafikon is a nézési idő grafikon is jobb az előzőnél, és mégse ajánlotta a YouTube annyira, tehát látod az előzőnél, hogy 800 000 megjelenítés volt, itt meg 60 000 megjelenítés volt, és egyszerűen erre még nem találtam meg a magyarázatot, hogy ez mind múlik. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy nem tudsz konstans, legalábbis kis csatorna nem tud konstans 40-60 000-es videókat csinálni. Itt is például mikor felborult a pálma, 1600 megtekintést kapott, pedig szerintem az egyik legjobb videó az összes közül, és mégse. Ráadásul szerintem a számai is jók. 7,3% a CTR, és 5,17, 39%, majdnem 38,7 a megtekintési átlag, és mégiscsak 1600 megtekintésben van.
Oké, ami fontos még, mielőtt a konkrét számokra térünk, bár itt láthatjátok már a dollárokat a, a videók mögött, hogy kevés videóval még nagyon nem húzták egymást a videók, tehát amikor feltöltöttem mondjuk ezt a 5. videómat, akkor nagyon nem volt megtekintés a többi videónál ebből adódóan, viszont ahogy egyre több videó van, úgy kezd kialakulni egy ilyen alap nézési szám. Tehát most például folyamatosan ilyen óránként 80-100 megtekintésem van már. Ez nekem azt jelenti, egyelőre még erről nincs tapasztalatom, ez majd a jövőben fog kiderülni, de hogy azt jelenti, hogy minél több videód van, annál jobban van egy alapbevételed az egészből, mert folyamatosan van egy, nem csak a videó feltöltésekor, hanem folyamatosan van egy alapnézési számod, illetve hogyha föltöltesz egy új videót, és azt új néző nézi, azok visszakattingatnak az előző videókra is, és ott megnézik az izgalmasabbakat is. Tehát szerintem én, ahogy ezt észrevettem most az utolsó 2-3 videónál, már generálja saját magát a nézettség, és nem csak az új feltöltött videóból lesz nézettségi szám. Oké, térjünk is a lényegre. Valamikor évvégén meg fogom ismételni ezt a videót, hogy lássuk, hogy majd sokkal több videóval, ha addigra lesznek még videók, akkor mit mutat a kép, de akkor most így állunk. Short videókat azt el kell felejteni bevételszerzés szempontjából, az maximum ilyen előzeteseknek jó. Tehát short videókkal nem tudsz pénzt keresni, az ilyen Amerikába való, ahol több 10 milliós megtekintéseket csinál egy short videó. Itt a pár ezeres megtekintése $0 számol fel. Oké, mennyit foglalkozok ezzel? Szerintem ez fontos ehhez. 15 videóm van összesen eddig fent, meg 2 shortom, most a 2 shortot azt hagyjuk is. 15 darab videóm van fent. Most már, hogy egy kicsit belejöttem, azt mondom, hogy olyan 3 óra alatt, 3-4 óra alatt meg tudom vágni a videót, meg borítóképet szerkeszteni hozzá, és körülbelül 1 óra feltölteni. Tehát egy fél nap rámegy arra, hogy mondjuk egy délelőtt rámegy arra, hogy feltöltsd a videót, tehát a 15 videómra 15-ször fél nap ráment csak a videó összerakására, összevágására és feltöltésére, illetve ami ennél szerintem sokkal nehezebb, vagy több idő, vagy megterhelőbb, az maga a felvételek készítése, legalábbis nekem. Tehát amikor csinálnád a melót, és akkor még ilyen szögből is, meg olyan szögből is, meg tedd át a kamerát, meg mit tudom én, találd ki, hogy ez az egész hogy megy. Nem annyira egyszerű, mint ahogy sokan gondolják, hogy jaj, gyorsan csinálok, pár felvételt összevagdosom, az jó lesz az. Nem lesz jó, mert még most se igazán jók a videóim, alakulnak, és tudom, hogy mit akarok belőlük csinálni, de ezeket azért előre át kell gondolni, hogy rakod össze. Ehhez képest nézzük, azt mondja, itt látjátok az összefoglalót, legutóbbi 28 nap, ugye pont augusztus 1-e van, tehát ez egy júliusi hónap, $160 bevétel jött a reklámokból, ez szintén 2 nap lemaradásban van, tehát ehhez még hozzá kell adni $10-15, tehát mondjuk $170-175 kerestem ezzel a júliusi hónapban, és ez kimagasló hónap volt, amit mondtam is neked, vagy nektek, hogy ugye elkezdte generálni saját magát, és van egy alap megtekintésem. Azt mondja, de viszont mutatom nektek akkor összesen, hogy áll össze ez a történet. Ugye ez a legutóbbi 28 nap, nézzük feltöltés óta. Feltöltés óta összesen 335, meg van lemaradás $15, tehát 350 dollárt kerestem a videókkal, ami nyilván, hát ahhoz képest amennyi munka van vele, semmi. Tehát, hogyha az a kérdés, hogy a $350 visszahozta a befektetett időt, akkor nem. Szerintem ebből valami 300 forintos óradíj jön neki, hogyha az ezzel számított idővel hasonlítanám össze, vagy az ezzel töltött idővel hasonlítanám össze. Nem is ezért csináljuk. Illetve hát kérdés, hogy később, ha lesz 20-30-40 videóm még pluszba, akkor mennyire fog ez a szám emelkedni, de nem ezért csináljuk. Igazából közben rájöttünk, hogy baromi jó,
hogy van egy emlékünk az egészről, ugye mindenki csinálgatja a kis fényképeket a telefonjára, meg a kamerájára, és sose nézi meg soha nem tölti le, meg eltűnnek, meg telefoncsere, és nem lesz belőle semmi. Így viszont van egy örök emlékünk a kert építéséről, és egyébként mi is meg szoktunk nézegetni néha kávé közben az asszonykám, hogy nyomjunk be egy videót, tehát igazából ezért is csináljuk. Egyébként ebből a bevételből, amit itt eddig kerestünk ezzel a történettel, a kutyáknak fogunk venni, ez volt a cél, a kutyáknak fogunk venni belőle agility pályát a füves területünkre. Jó, mondjuk az is hozzátartozik az igazsághoz, hogy ugye az első 5 videóm, ami gyakorlatilag nézettségi számba, vagy össznéző számba, kattintásba nagyjából a felét kiadja a teljes 15 videónak, az még ugye nem volt monetizált, tehát arra 0 forint volt a bevételem. Most, ha arra is számolok virtuálisan, mert majd innentől kezdve ugye nyilván már monetizált az összes videó, akkor $700 tartanék nagyjából, ami szintén nem a megélhetési történet. De akkor mégis miből élnek a YouTube-osok? Ugye főleg, amikor olyan hirdetés látsz a videóban, ami nem ez a 6 másodperc, 8 másodperc, fél perc YouTube-os hirdetés, hanem valaki támogatja az adott csatornát, abból állítólag rohadt jól lehet keresni, ezt nem tudom, nincsen tapasztalatom. Illetve nyilván, hogyha most hetente 2-3-szor tört föl olyan videót, aminek 100 000 megtekintése van, akkor azért az össze tud hozni egy 500 000, 1 millió közötti összeget egy hónapban, de hát szerintem ezek a csatornák azok az igazi ismert influenceres csatornák, ami tényleg nagy nézőszámot hoz. Kis csatornával ebből megélni nem lehet. Ami egy kicsit még tovább bonyolítja ezt az egészet, meg így elveszi a kedvedet, az az, hogy ugye össze van kötve ez a YouTube az AdSense fiókoddal, ami a kifizetést intézi, és ott rohadt sok adatot, meg rohadt sok hitelesítést kell megcsinálni. Most már a személyazonosságot igazoltam, meg a címet hitelesítettem, meg már rengeteg mindent kitöltöttem, meg adatlapot, de még mindig ahhoz, hogy kifizesse a pénzedet, még valami adózási űrlapot, azt elszúrtam. Ja, hát nyilván ebből még adózni kell. Most az, hogy ezt cégre veszed, vagy cégre csinálod, vagy magánszemélyként, azt most ez egy teljesen külön történet. Én eldöntöttem, és úgy megyek tovább, de hogy még az adózási űrlapomat, amit egyszer betöltöttem, ott még valami nem stimmel, úgyhogy még igazából egy forintot se fizetett ebből ki. Havonta frissíti magát ez a fiók, ezért még az előző havi 54 000 látjátok itt benne, majd valamikor a napokban megjön a következő havi is. De egy a lényeg, hogy nem annyira egyszerű ez sem, mert tényleg ezzel is egy több órát töltöttem, mire itt kitöltögettem minden adatot, meg megcsináltam mindent, és még mindig nem stimmel, tehát hogy ez még folyt köv, fontos teendő van, majd meglátjuk, hogy meg tudom-e ugrani egyáltalán ezt a dolgot. Úgyhogy ennyi. Ezért nagyon fontos, ha valaki pénzt akar keresni, és nyilván, hogyha már csinálom a videót, akkor nem árt, hogyha jön belőle bevétel is. Hogyha tetszik a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, nektek nem kerül semmibe, viszont rohadt sokat számít az algoritmusnak, hogy minél több emberhez eljuttassa, illetve hogyha kommentetek van, akkor azt tegyétek meg, mert az is sokat számít, akkor is, hogyha ez negatív és valami építő kritika. Remélem hasznos volt nektek ez a videó, hogyha ennél részletesebben kíváncsiak vagytok, akkor jelezzétek, nagyon szívesen csinálok részletesebbet is. Következő videó pedig egy kertépítéses videó, bár rohadt meleg van, de azért haladgatunk, úgyhogy iratkozzatok fel, és jövök a következő kertes videóval.